Nagyon nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit. Ha van nálatok Biblia, akár kézzelfogható, akár applikáció, akkor én arra szeretnélek kérni titeket, hogy nyissátok ki János evangéliumánál, és annak is a második fejezeténél. És a második fejezet első 11 versét fogjuk ma olvasni. Tehát nagyon ismert ige, a kánai mennyegzőről van szó, és akkor János 2:1-11. Így szól Istennek az igéje. A harmadik napon mennyegző volt a galileai Kánában, és ott volt Jézus anyja. Meghívták Jézust és tanítványait is a mennyegzőre. Amikor elfogyott a bor, Jézus anyja így szólt hozzá: nincs boruk. Mire Jézus azt mondta: vajon én rám tartozik ez, vagy te rád, asszony? Nem jött még el az én órám. Anyja így szólt a szolgákhoz: bármint mond nektek, tegyétek meg. Volt ott 6 kőveder a zsidók tisztálkodási rendje szerint, amelybe egyenként 2 vagy 3 metréfa fért. Jézus így szólt hozzájuk: töltsétek meg a vedreket vízzel, és megtöltötték színültig, majd ezt mondta nekik: most merítsetek és vigyetek a násznagynak. Ők pedig vittek. Amikor a násznagy megízlelte a vizet, amely borrá lett, mivel nem tudta honnan van, csak a szolgák tudták, akik a vizet merítették, odahívta a vőlegényt, és így szólt hozzá: minden ember a jó bort kínálja először, és amikor megittasodtak, akkor a silányabbat. Te pedig mostanáig tartogattad a jó bort. Ezt tette Jézus első jelként a galileai Kánában, így jelentette ki dicsőségét a tanítványai, és a tanítványai hittek benne. Amen. Drága mennyei Atyám, én hívlak téged, hogy a te szent szellemed legyen az, aki megérteti velünk a te igédet, a te szent szellemed legyen az, aki felkészíti a mi szívünket, hogy az a szó, az az ige, az az üzenet, amit át akarsz adni számunkra ma, az elérje a szívünk közepét. És úgy menjünk innen ma ki erről a helyről, a gyülekezetből, hogy szóltál hozzánk. Ez olyan rossz az, amikor úgy megy el az ember valahonnan, hogy nem kapott semmit. Uram, mi kapni akarunk tőled. És hisszük, Uram, azt, hogy te el is készítettél valamit számunkra. Atyám, add, hogy a te igédnek ne csak hallgatói, hanem cselekvői legyünk. Gyökerezzenek meg bennünk a te igéid. A te neved dicsőségére formálj minket. Amen. Amen. Ismert ige. Szerintem már valamennyien hallottátok és hallhattátok ezt a történetet. Jézusnak egyébként az első csodája az, amiről szó van. Hát, hogyha nagyon össze akarnánk foglalni, hogy mi az a csoda, amit végbe ment, mi az a csoda, amit megtörtént, az nem más, hogy Jézus a vizet borrá változtatja. Ilyen egyszerű ezt összefoglalni. De vajon tényleg csak ennyi történt, hogy a vízből bor lett, vagy van esetleg valami más mondani valója is ennek az egész történetnek? Mert tényleg hatalmas nagy csoda az, hogy a vízből lehet bort készíteni. Én nem tudok. Lehet, hogy bármennyire is próbálom, ezt nem tudnám megcsinálni. Vagy ha nagyon végig gondolom, és nagyon leszeretném butítani ezt az egészet, akkor lehet, hogy mégis tudnék. Annyi, hogy tablettás bort tudnék belőle csak készíteni, nem kell hozzá más, csak víz, egy-két hozzávaló, stb. És lehet, hogy én is tudnék ilyet csinálni. Tehát azt írja itt az ige, hogy Jézus nem tablettás bort csinált. Tudjuk, hogy a tablettás bor egy kicsikét silányabb minőségű, sokan szoktak erről ekképp vélekedni, de Krisztus, amit készített, Krisztus, amilyen csodát tett, azt olvassuk, hogy nem silányabb minőségű bor az, amit megalkotott, amit megteremtett, hanem a jó bort, tökéletes minőségűt hozott létre. És nem volt szüksége semmi eszközre. Egyedül a kővedrekre volt szüksége, a vízre és a szolgáknak a segítségére, hogy a segítségére legyenek ebbe. És egy kommentárban azt olvastam, hogy ezt ilyen luxus csodaként könyvelik el, hiszen Jézus bort adott a násznépnek, hogy tovább tartson a lakodalom. Jézus nem az alkoholnak a fogyasztását kezdte el propagálni, és legitimálni, tehát nem ezt szerette volna előtérbe helyezni, hogy igyatok minél többet, részegedjetek le, és majd sokkal jobb lesz a kedvetek. Nem, hanem sokkal bensőségesebb ennek a jelentése. És akkor násznagy odahívta a vőlegényt, azt mondta, hogy tesó,
Hát nem ilyenkor szokták felszolgálni a jó bort, amikor már megittasodott a násznép, ilyenkor a silányabbat szokták. Mekkora tiszteletre ad ez jelet, hogy te mégis a legvégére tartogattad a jó bort, és nem akartál átverni senkit. Nem az van, hogy a rosszabb minőségűt hozod ide, hanem a lehető legjobbat állítod elő. És ott van benne ez az, hogy megittasodtak. Ezt kétféleképpen lehet értelmezni, és a másodikkal értek inkább egyet, ugyebár nagyon könnyen ráhúzzuk erre az, hogy már megvoltak a valószínű részegedve, de nem, megittasodtak. Abban az időszakban a bornak a jelentése az örömöt és az ünnepet jelképezte, a boldogságot jelképezte, és teljes szerves része volt az ünnepeknek, és nem volt ezzel semmi probléma. És itt a megittasodás valószínűleg már arra értetődött, hogy már ittak azért eleget, vagy már meg is vacsoráztak, és hát már nem volt annyi hely a gyomrukban. Én inkább ezzel értek egyet, mint sem azzal, hogy lerészegettek volna, hiszen Jézus nem azt akarja, hogy valaki a sárga földig leígya magát, és nem erre próbálja ösztönözni az embereket, hanem hogy tényleg a boldogság és az öröm az ott legyen az életükben, és ne távozzon el tőlük. És én azt szeretném, és arra szeretnélek titeket kérni, hogy vegyünk fel ma egy másik szemüveget, a hitnek azon szemüvegét, amivel megpróbáljuk egy kicsikét másképp értelmezni Jézusnak ezen csodát, hiszen tényleg rengeteg üzenet az, amit rejt magába ez a csoda, és nem hiába ez volt az első csodája Jézusnak, nem hiába vannak benne olyan utalások, amiket majd együtt fogunk fejtegetni, nem hiába fogunk ma úrvacsorázni, nem azért, mert mindig a hónap első vasárnapján szoktuk ezt megtenni, hanem szerettem volna, és az Isten a szívemre helyezte, hogy valahogy ezt így gyúrjuk egybe, hogy minden klappoljon, mint ahogy az Irinának az üzenete is. Én úgy érzem, hogy nekem klappolt most ahhoz, amit ma mondani szeretnék, és biztos vagyok benne, hogy ha visszatérünk egy kicsit ehhez a történethez, hogy ti is voltatok már valamilyen rendezvényen. Ezt fixen lemerem fogadni. Lehet, hogy egy esküvőn, akár csak a történetben, amiről szó van, akár egy konferencián, egy előadáson, egy ballagáson, tényleg bármin, akár, és lehet, hogy ti is éreztétek már úgy egy rendezvényen, hogy hát ez a buli vagy nagyon lapos, vagy nagyon kezd lapossá válni. És akkor elkezdik fejtegetni az emberek, hogy vajon már mikor lehetne hazamenni, nem egy ciki, hogy én vagyok az első, alig várod, hogy az első emberke elmenjen, ő elment, akkor én is megyek. Én már voltam ilyen rendezvényen, és nagyon jól esett az, amikor nem én mentem el először, hanem valakit láttam, hogy már kezd kiballagni, akkor hát mennünk kell nekünk is. Na de, és ilyenkor azért én nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, bennem ilyenkor felmerülnek a kérdések, hogy vajon miért lett ez ennyire lapos, vagy miért tűnik nekem laposnak ez az egész történet, mi vezetette addig, hogy idáig eljussunk. Vajon a szervezéssel volt probléma, vagy a lebonyolítással? Miért történik? Szerintem egy rendezvényszervezőnek a rémálma az, hogyha nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy azt eltervezték, mondjuk pont esküvőre készültek, és nem nektek szól, de tudom, hogy sok fejfájást tud okozni egy ilyen rendezvénynek a leszervezése, és tényleg az ember szeretné azt, hogyha minden a lehető legjobban klappolna ebbe az egészbe. És jelen esetben a házaspár volt a rendezvénynek a házigazdája. Ők voltak azok, akiről szólt ez az egész, bár elárulom így előre, Dávid, hogy senki nem lesz rád kíváncsi, mindenki Rebekát fogja nézni. Ez nálunk is hasonlóképpen volt. És hát ők voltak az esnek a házigazdái, az esnek a középpontjai, és én nem szívesen lettem volna a helyükbe, amikor odajön a szolga és szól, hogy gáz van, elfogyott a bor. Ez abban az időszakban sokkal többet jelentett az, hogy egy itallal kevesebb van. Hát akkor hozzátok elő a kólát, vagy hozzátok elő a, nem tudom, a bubis ásványvizet, vagy az apentát, teljesen. Nem erről szól, tessék? A 7-Up-ot. Ki mit szeret? Valaki a Canada Dry-t. És nem erről szólt. Akkoriban azt jelentette, hogy ha elfogyott a bor, akkor vége volt a lakodalomnak. Akkor ott lett vége. És nagyon érdekes, hogy akár válók is lehetett. Már az esküvőn, hogyha elfogyott a bor, azt jelentette, hogy nincs ott a boldogság, nincs ott az öröm. Elmúlt. Ennyi volt. És elfogyott a bor. Hát nekem gyomorgörcsöm lett volna, hogyha azt mondják az én esküvőn, hogy valami nem úgy klappol, hogy ezt eltervezzük. Sőt, nem jött volna el a zenekar, nem jött volna el a lelkipásztor, nem jött volna el az anyakönyvvezető. Mi lett volna? Na és hát ilyen kellemetlen helyzetben találta magát akkor
ez a pár, mert valamire szükség volt, és az elkezdett vagy kevés lenni, vagy teljesen elfogyott. Ebben az esetben teljes mértékben elfogyott. Nagyon kellemetlen szituáció. Gyerekkoromban, kb. 8-9 éves lehettem, mentem haza az iskolából, és akkor nagyon menő dolog volt gyűjteni a tazókat. Ezek a pokémonos tazók voltak, lehet, hogy sokan emlékeznek rá. Tehát ahhoz, hogy te tazót tudjál vásárolni, az vásárolnod kellett egy egész zacskó chipset. És hazafele mentem a boltból, az iskolából bementem a boltba, és volt nálam 230 forint. Tudtam, hogy annyiba kerül egy zacskó chips. Azt hittem, hogy annyiba kerül egy zacskó chips. Bementem a boltba, levettem a polcról, letettem a boltos elé, és akkor mondta, hogy 235 forint. Belém égett teljesen az a pillanat, és a mai napig előttem van a hölgynek az arca, és az a kellemetlen szituáció, hogy én vásárolni akartam valamit. Azt hittem, hogy van elegendő pénzem, de nem volt elegendő pénzem. Zárójelben megjegyzem, hogy egyébként ide adta a hölgy, bár a tekintete nem volt a legboldogabb, biztos hosszú napja volt, és nem tetszett neki ez az egész szituáció, én meg ilyen, hát csöndbe kiballag, és mondom, hogy köszönöm. Mindegy, 230 forintért megkaptam a 235 forintos chipset, de nagyon belém égett, és talán azóta is ezért van bennem az, hogy ha megyek való, akkor szeretek időbe ott lenni, hogyha elmegyek vásárolni, most már mondjuk bankkártyát használok inkább, de amíg még nem használtam bankkártyát, hogy tudtam, hogy nem tudom, 200 forint egy zacskó rizs, akkor inkább vittem magammal 2000 forintot, hogy biztosan elég legyen, és ne kerüljek ilyen kellemetlen szituációba, hogy van valami, amire szükségem van, de nincs nálam. És ebbe a helyzetbe találták magukat a házas pár is, és a friss pár, és erre szeretném egy kicsit kiélezni, és a hangsúlyt fektetni a mai prédikációnak az első felébe, amikor valami kezd kevés lenni, vagy elfogy az életünkbe, és azzal szembesülünk, hogy mi már ezt nem tudjuk pótolni. Mert nem volt nálam 5 forint, mert nem volt bor, és nem úgy volt abban az időszakban, hogy kiszaladtak a Pentához, vagy a Borához, és akkor bevásároltak Nagykeráron, vagy a Tesco-ból, vagy a benzinkúthoz, mert még az nyitva van este. És nem az volt, hogy elmentek szedni gyors a szőlősbe, és kipréselték, és legalább akkor must volt. Nem erről szólt. Ide több kellett. Ide valóban a csodára volt szükség. Ebben a helyzetben a csoda kellett, hogy megtörténjen. És ebben a történetben Jézus a második versben már a legelején említésre kerül. Bár tudjuk azt, hogy valószínű régebb óta tarthatott ez az egész esemény, a mennyegző. Nem az első 2 órába fogy el a bor, hanem már amikor kicsit úgy tovább tart az esküvő. De mégis akkor fordultak Jézushoz, amikor szükség volt, amikor a probléma fellépett. Pedig addig is a szerves részét képezte Jézus a közösségnek, a társaságnak, a lakodalmas menetnek, de mégis akkor fordultak hozzá segítségül, vagyis Mária, amikor felütötte a fejét a baj. És talán ennek az eseménynek az egyik szimbóluma az, hogy egy erőtlenné vált zsidó szertartás ünnep közepette a megváltó Jézus Krisztus megjelent. Szimbolizálva ezzel azt, hogy Izrael és Isten kapcsolata olyan erőtlenné, megüresedetté, felszínes és hiányossá lett, hiányossá vált. És szükség van arra, hogy ami régen erős volt, az ismét régi, vessző, új pompájába ragyogjon, sőt, akár felülmúlja azt, mert azt olvassuk a legvégén, hogy az elvárásoknak felül teljesített Jézus, hiszen jó bort adott. És sokszor tapasztaljuk a kezdeti lendületet egyébként mi is az életünkbe, amikor nekivágunk valaminek, olyan nagy lendülettel. Egy új munka, egy új célkitűzés, stb. Hogy olyan nagy a lendület, és minden rendben van, és minden klappol, és most minden olyan sinem van, úgy érezzük, és semmi nincs, ami az utunkba állhat. Aztán kezd lankadni egy picikét a lendület, ez a kezdeti lendület úgy elillan, úgy kicsit lassítunk, talán még lehet, hogy a vonatunknak a kereke egy-két helyen ki is siklik. És nem kellett olyan hatalmas nagy kutatást végeznem, hogy
a motivációnak a hiányának tünetei miképp jelennek meg, vagy milyen pontokba tud megjelenni az embernek az életébe. Nem pszichológia órát szeretnék majd itt tartani, de amit találtam, az az, hogy a motiváció hiányának tünetei a következők lehetnek: az érdeklődés elvesztése, csökkenő energia, állandó szorongás és életcéloknak a hiánya. És ha végig gondoljuk egy kicsikét Izraelnek a történetét, hogy hogyan jutottak el addig, hogy az Istennel való kapcsolatuk egy kicsikét hiányossá lett, hiányossá vált, akkor talán ezek ugyanúgy ráillenek és ráhúzhatóak az ő életükre is, hogy az érdeklődés elvesztése, hát már lehet, hogy csak sablonosan és vallási szinten foglalkoztak az Istennel. Csökkent az energiájuk, mert hát a sok kudarc, a sok nehézség közepette már nem úgy érzi az ember, hogy nekem olyan sok kedvem lenne bármit is tenni, vagy bármit is csinálni. Állandó szorongás, ha megnézzük a történelmüket, akkor látjuk, hogy vagy ketté szakadtak, vagy valahova elvitték őket fogságba, vagy éppen valamelyik másik állam volt az, aki fenyegette őket, és hát ez nagyon gyorsan megölte az ő élet céljukat, és ugyanebbe a periódusba, ugyanebbe a történetbe, ugyanebbe az eseménysorozatba mi magunk is belekerülhetünk, hogy elveszíthetjük az érdeklődésünket, csökkenhet az energiánk a mindennapokba, állandóan szorongás közepette élhetünk, vagy talán már életcéljaink sincsenek. Én már talán ennek mind a 4 fázisában benne voltam, és mind a 4 fázisát megtapasztaltam, és az ember akkor tényleg olyan motiválatlan, és nem fektet semmire olyan nagy hangsúlyt, még arra se, amire előtte igencsak sok időt szánt. És a történetben azt láthatjuk, hogy Mária, amikor a szükség fellépett, amikor a szükség előlépett, vagy amikor a szükséggel szembesültek, vagy a hiánnyal, akkor a lehető legjobb dolgot tette ebbe az esetbe, hogy Jézust hívta segítségül. Ha rossz lesz a prédikációm, ha érthetetlen lesz az egész, amit ma mondani fogok, mert hadarok, mert se eleje, se vége, úgy érzed, akkor én azt szeretném, hogy legalább egyetlen egy dolgot jegyezd meg ebből az egész mai Isten tiszteletből. Azért jobb, hogyha több dolgot is megjegyzel, de hogyha mégis, akkor egy dolog legyen az, amit úgy elviszel magaddal és elraktározol, hogy akkor, amikor igazán nagy szükség volt a csodára, akkor Jézushoz fordultak. A legnagyobb szükségben, amikor már minden remény elveszett, a legjobb dolog az, amit tehetsz, hogy Jézus Krisztust hívott segítségül. Pont úgy, ahogy beszéltük az Abcsel 27-ben, amikor a hajó elkezdte hányni és vetni a hajót elkezdte hányni és vetni a vihar. Azt mondta Lukács, hogy minden remény elveszett. De akkor jött Pál, és azt mondta, hogy hát ne féljetek, mert én az Istenre tekintek. Én az Úrra tekintek. Ezt vidd el csak magaddal. Legalább ennyit vigyél el, hogy a szükség van, hogyha reménytelen a helyzet, akkor hívd segítségül Jézus Krisztust. És úgy tűnik, amikor Mária odament Jézushoz, hogy nem olyan tiszteletlenül válaszolt volna Jézus. Azt mondja, hogy hát vajon én rám tartozik ez, vagy te rád, asszony? Nem jött el még az én órám. Szeretnék mindenkit megnyugtatni, Jézus nem volt bunkó az anyjával. Jézus tisztelte az anyját, betartotta a parancsolatot, és tényleg tisztelettel volt az ő édesanyja felé. Itt csak szerette volna meghúzni azt a vonalat, és külön választani azt, hogy most anya-fia beszélget, vagy ott van a megváltó messiás, aki azért jött, hogy az Istennek az akaratát teljesítse. És Jézusnak a szavai azonban eszméltették Máriát, hogy nem emberek akaratát jött teljesíteni, hanem az ő atyának, az Istennek az akaratát jött teljesíteni. És Jézus nem az emberi ösztönzések határozzák meg a tetteibe, hanem az atya akarata. De Jézus mégis segített. Miért? Talán valami meghasonlás történt volna? Hogy azt mondja, hogy nem segít, nem jött még el az én órám, de aztán azt látjuk, hogy Jézus mégis segített a történetnek a másik részébe. De mégis miért segített akkor Jézus? Mi vezette rá? Hát mert hogy Jézus látta az akkori szükséget, az atya is látta a szükséget ebben a helyzetben. És látja ugyanúgy a te helyzetedben, és látja ugyanúgy az én helyzetemben is az, hogy nekem akkor mire van szükségem. És ahova elhívják Jézust, oda elmegy. Bárhova hívták, ő elment. Jézusnak valószínű egyébként nagyon sűrű volt a programja. És
Egy lakodalom akkor nem egy napos volt, egy szombaton elmentek, és akkor megtartották. A legszegényebb családoknál is minimum 2 napos volt a lakodalom. A gazdag családoknál legalább 2 hétig tartott a lagzi. 2 héten keresztül. Most nagyon drága lenne. Örüljetek, hogy most csak 1 napos a lagzi. Tehát sűrű volt a program, és mégis elment. És ezzel csak azt szeretném mondani, hogy ne úgy gondoljunk az Istenre, hogy bármikor leakaszthatjuk. Talán Luc, te mondtad azt, hogy ne úgy gondoljunk az Istenre, mint egy automata, hogy bedobom a pénzt, és akkor majd kijön az, amit én szeretnék, vagy amit szeretnénk megvásárolni. Az Isten nem egy olyan Isten, akit bármikor úgy levehetünk a polcról, hogy nekünk a kedvünk szerint csináljon valamit, csak akkor, amikor nekünk éppen szükségünk van rá. Isten segít. Félreértés ne essék. De ne csak akkor kérjük az ő segítségét, amikor szükség van, hanem folyamatos kapcsolatban legyünk vele. És nem a hitetlenségemet szeretném ezzel hangoztatni. Ne higgyétek azt, hogy nem hinnék a csodákba. Nem hinnék abba, hogy nincsenek proféciák. Nem hinnék abba, hogy nincsenek kijelentések. De én mindig megkérdőjelezem azokat az alkalmakat, és végig gondolom azokat az alkalmakat, amikor valaki behirdeti, hogy ma gyógyító alkalom lesz, ma profétai alkalom lesz. Ki vagyok én, hogy megmondjam az Istennek, hogy mikor fog szólni, mikor fog gyógyítani, mikor fog ilyen és olyan kijelentést adni. És Mária itt egy kicsikét lehet, hogy a nagy kapkodásban megfeledkezett saját magáról, és azt kérte, hogy elfogyott a bor. Nyilvánosan szólt nekik. És ezzel kicsit úgy próbálta utasítani is Krisztust, hogy csinálj már valamit. Rendre intette, hogy nem jött el az én órám. Az én rám tartozik? Vagy te rád? Az Isten ne így próbáljuk levenni. De hiszem azt, hogy az Isten gyógyít. De nekem egy olyan Istenem van, akinek nem én diktálok, hanem az Isten az, akinek engedelmeskedni szeretnék. Nem az Isten engedelmeskedik nekem, hanem én szeretnék az Istennek engedelmeskedni. Az apostolok cselekedeteiben is azt láttuk, hogy nem csak úgy mentek gyógyítani, hanem az Isten elküldte őket. Adta az ő szent szellemét és az ő erejét, hogy ez által cselekedjenek. Volt, aki szerette volna megvásárolni ezt a tudást, hogy ő is ugyanilyen dolgokat tudjon cselekedni. Azt mondták az apostolok, hogy vesztél el a pénzeddel együtt. Ez nem pénzen megvásárolható. Nem úgy működik, hogy én ezt leveszem a polcról, hanem itt egy sokkal bensőségesebb kapcsolat az, amire az Isten hív, és hív minket. És Máriának egyből leesett az a helyzet, és tényleg a nagy kapkodás közt lehet, hogy csak rosszul fejezte ki magát. Nem tudom, nem szerettem volna én se a helyébe lenni, mert valószínű egyébként, hogy Mária rokonainál lehetett az esküvő. De nagyon árulkodó az, amit ezután mondott Mária. Nem azt mondta, hogy hé, figyelj, hogy beszélsz velem. Ránézett a szolgákra, és azt mondta nekik, hogy bármit mond, azt tegyétek meg. Bármit mond, cselekedjétek azt, amit ő mond nektek. És Mária megértette Jézus szavát. És amit mondott a szolgáknak, az azt tükrözi, hogy hit abban, hogy Jézus csodát fog cselekedni. És nem elegendő csak kérni a csodát, hanem teljes szívvel, teljes hittel, teljes meggyőződéssel kell afelől lennünk, hogy Isten, Jézus Krisztus szükségünkre lesz akkor, amikor igazán szükségünk van. És mielőtt rátérnénk a csodára, a csoda előtti utolsó pillanat, momentum elengedhetetlen szerintem. Az, hogy engedelmesek voltak Jézusnak. Elengedhetetlen az, hogy engedelmesek legyünk az Istennek akkor, hogyha csodákat szeretnénk látni. A mi szívünk árulkodik arról, hogy milyen a kapcsolatunk az Istennel. Ha tudunk engedelmeskedni az Istennek, akkor árulkodik, hogy miképp tekintünk rá, hogy Úrként tekintünk rá. Ha én a főnökömet főnökömnek nevezem, akkor az azt jelenti, hogy én az utasításait teljesítem. Mert azért a főnököm. Ha én azt mondom a feleségemnek, hogy szeretem, akkor én azt kifejezem, hogy szeretem. Azért, mert így és úgy cselekszem. Tehát az én cselekedeteimnek azért vannak mondani valói. Tehát nem azért cselekszem úgy, hogy ezáltal próbáljak valamit elhitetni, hanem meggyőződésből. Meggyőződésem, hogy Isten Úr az életem felett, ezért igyekszem engedelmeskedni neki. Tudom azt, hogy a főnökömnek én csak egy beosztottja vagyok, ezért engedelmeskedek neki.
azt mondom, hogy szeretem a feleségemet, szeretem az én barátomat, az én felebarátomat, akkor szeretettel vagyok felé. Ez tükrözi azt, hogy miképp gondolkodom. És ha tovább megyünk a történetbe, akkor van még egy nagyon fontos momentum, ami felett nem szeretném, hogyha elsiklanánk, de hogyha olvassuk a történetet, lehet, hogy pont nem ez az egy dolog, amit megagad a szemünk. Nem az egyetlen egy dolog az, amire azt mondjuk, hogy ennek talán lehet valami jelentősége. Azt olvastuk, hogy volt ott 6 kőveder a zsidók tisztálkodási rendje szerint. És? De mégis akkora mondani valója van ennek a 6 darab kővedernek, hogy eszméletlen. Számomra nagyon egy ilyen nagy felismerés és egy nagyon nagy kijelentés volt ez az Úrtól, amikor ezzel foglalkoztam. Hogy ott van 6 darab kővödör. Mi az, amit szimbolizálhat? Mi az, amit jelenthet? Miért 6 darab van ott? Tudjuk azt, hogy 7 a teljesség száma a Bibliában. 7-et szokta említeni úgy az ige, hogy ez a teljesség száma. És ez a 6 az azt jelenti, hogy valami még nem teljesedett be. Valami még nem volt egész. És ezek a kővedrek, ezek arra szolgáltak, hogy a zsidóknak a tisztasági, megtisztulási rendje szerint tiszták tudjanak lenni, tiszták tudjanak maradni, étkezés előtt megmosták magukat, és ők így tartották magukat ezután tisztának az Isten előtt. Aki ezt nem végezte el, aki ezt nem tette meg, azok olyan tisztátalannak voltak elkönyvelve. És nagyon jó és tűpontosan rámutat ez a 6 üres kőveder arra, hogy milyen állapotban volt az akkori népnek a szíve. Jézus Krisztus maga beszélt a kővedrekről a Márk evangéliumának 7. fejezetének első 6 versébe, és ő tesz említést arról, hogy mégis mi ez, amiképp erről a zsidók gondolkodtak. Ezt olvassuk, hogy köré gyűltek a farizeusok és néhányan az írástudók közül, akik Jeruzsálemből jöttek, mert észrevették, hogy némelyik tanítványa tisztátalan, vagyis mosatlan kézzel eszik. A farizeusok és általában a zsidók ugyanis addig nem esznek, míg meg nem mossák a kezüket egy maréknyi vízzel, mert ragaszkodtak a vének hagyományához, és amikor hazamennek a piacról, addig nem esznek, míg nem mosakodnak. Sok egyéb más is van, amit hagyományként átvettek és őriznek, amilyenek például a poharak, korsók, rézedények és fekhelyek megmosása. Megkérdezték tehát tőle a farizeusok és az írástudók, miért nem élnek a te tanítványaid a vének hagyománya szerint, és miért esznek tisztátalan kézzel? Ő pedig ezt válaszolta nekik. Ti képmutatók. Igazán illik rátok Ézsaiás próféta szava, ami meg van írva. Ez a nép csak ajkával tisztel engem, de szíve távol van tőlem. Izraelnek és az akkori zsidóságnak a kapcsolata Istennel, a kapcsolatát Istennel eszméletlenül jól tükrözte ez a 6 darab üres vizes korsó. Ez a nagy mérce. Üresek voltak, arra nem vették a fáradtságot, hogy megtöltsék vízzel és megmosdassák magukat, de azért még ott tartották. Még azért ott volt, még nem dobták ki őket. De arra nem vették a fáradtságukat. Ennyire felszínes volt a kapcsolatuk az Istennel, hogy még meg se voltak töltve vízzel. Hiába voltak ott, semmi hasznuk nem volt. Hiába voltak ott, nem használták. És már sokszor futottam bele ilyen igaznak mondott történetekben, ami lehet, hogy igaz, nem tudom, nem voltam ott. Amikor posztolgatnak ilyenekről interneten, hogy porig égett egy ház. Minden elégett. Semmi nem maradt meg benne, csak egyetlen egy Biblia. Mekkora nagy csoda. És hallelujázunk és hozsannázunk, hogy wow, megmaradt a Biblia, de a kérdésem inkább az, hogy az a Biblia talán használva volt-e, vagy csak azért maradt meg, mert valahol el volt dugva, vagy már meg is feledkeztek róla, de az az egyetlen egy dolog, ami megmaradt. Nekem ez a kérdésem inkább. Nem az, hogy megmaradt az ige, hanem az, hogy használva volt-e. Hogy vajon az ige ott van-e a mi szívünkben. Mert az igével való kapcsolatunk, az igének a használata
mondjam így. Az igének az olvasása az azért nagyon jól tükrözi, hogy milyen a kapcsolatunk az Istennel. Árulkodó. Árulkodó. Mert Isten az ő igén keresztül szól mi hozzánk. A hit pedig hallásból van. Tök jól mutat a Biblia a szekrényen. Nagyon jól be lehet állítani. Nekem is van egy csomó, de kérdés az, hogy olvassuk-e. Kérdés az, hogy van-e vele kapcsolatunk, hogy használjuk-e, vagy ott áll pont ugyanúgy, mint az a 6 darab üres kőveder. Ezt mindenki válaszolja meg magának. És ugye ott volt 6 darab kőveder, és nem 7, mert valaminek még be kellett teljesednie. Ez is azt jelképezi, és azt szimbolizálja, hogy valami még nagyon hiányos volt. Még hogyha meglettek volna töltve vízzel is, akkor is még mindig hiányos lett volna valami. Még mindig nem 7, még mindig csak 6. 6 darab kővödör. Azt olvassuk az igébe, hogy egyenként 2/3 metréfa mennyiségű víz volt az, ami belefért. Ez körülbelül 80 vagy 120 literes vödrök lehettek, mert egy metréfa az 40 liter víznek volt megfelelő. Tehát a legkisebb számokat is vesszük, és a legkevesebbel is kalkulálunk, akkor minimum 480 liter űrmértékű volt ez a 6 darab kőveder, és ezt kérte Jézus a szolgáktól, hogy töltsék meg. És nem csak egyszer, hanem ebben az esetben 3-szor is engedelmeskedtek Jézusnak. 3-szor engedelmeskedtek. Először Máriának, mert azt mondták, hogy amit csak mond, azt tegyétek meg. Engedelmeskedtek. Vizet hoztak, amikor Jézus kérte. Engedelmeskedtek, és merítettek a násznagynak, amikor kérte Jézus, és ismételten csak engedelmeskedtek. Jézus emberek által végzi a csodálatos munkáját, és az ő csodáját is emberek által végzi ma. Nem állítja félre az embert, nem állít félre engem, és nem állít félre téged, hanem megszólít és igényt tart rád. Az Isten számára fontos vagy. És abban van öröme, hogy ha velem együtt, ha veled együtt, ha velünk együtt közösen tud munkálkodni, és tudja magát megjeleníteni a világ számára. Közösségben. Mennyire jó az, amikor a barátok eljönnek és segítenek, akár a költözésbe, akár a pakolásba, akár az uborkaszedésbe, vagy nem tudom, bármibe. Mennyire jó érzés az, amikor így tudunk egymáson segíteni, így tudunk együtt dolgozni, egy közösségbe, és akkor jó a közösség is, hogyha jó a csoport dinamika, akkor jó az Istennel való együttjárás, hogyha megvan az a szoros kapcsolatunk az Istennel. És azt olvassuk a történetbe, hogy a csoda megtörtént. A víz borrá változott. És nem akármilyen borrá, hanem tökéletes borrá változott. De több van itt, mint csak ez a csoda. Ahogy mondtam a legelején is. Egy reménytelen helyzetből tett csodát az Isten. Egy reménytelen helyzetből alakította úgy Jézus, hogy egy reményteljes dolog alakuljon és kerekedjen ki. És lehet, hogy már elfogyott a borod. Lehet, hogy már a kővedreidben sincsen víz. Lehet, hogy ott állnak üresen. Hív segítségül bátran Jézust. És ne csak hívd, hanem hidd el, hogy ő tud csodát cselekedni az életedbe. Azokat a szükségeket, amiről beszéltél te is, Irina, azokat a szükségeket az Isten be tudja tölteni. Nem csak be tudja, hanem ő is tisztában van, és látja ezeket a szükségeket, és be is akarja tölteni. És ahol ő megjelenik, ott garantált a változás. És nem csak egy átlagos változás, hanem egy mindent felülmúló változás. Múlt héten a 38 éve béna emberről volt szó. De megjelent Jézus, és minden megváltozott. És ahová hívják, oda ő elmegy. És ahol segítségül kérik az ő nevét, ott ő segít. Keresztelő János, amikor a pusztában volt, megtisztulásra hívta az embereket. És amikor kiáltott a pusztába, akkor arra hívta az embereket, térjetek meg, tisztuljatok meg az Isten előtt. És ő maga beszélt a következőről Máté 3.11-be.
ezt mondta János. Én vízzel keresztellek titeket, hogy megtérjetek, de aki utánam jön, erősebb nálam, arra sem vagyok méltó, hogy saruját vigyem. Ott volt 6 kőveder. Meg volt töltve már vízzel, de még mindig nem volt 7, még mindig nem volt teljes. És azt a vizet, ami ott volt a megtisztulásra szolgáló edényekbe, azt Jézus átváltoztatja keresztelő János megtisztulást hirdető kerességnek vizét borrá. Azt, ami megtisztulásra hív téged, és megtisztulásra hívta az embereket, azt Jézus átváltoztatta borrá. Arra a borrá, amely később az új szövetség kötés Krisztus halálának, Krisztus áldozatának hirdető úrvacsorának egyik szerves része, eleme, a bor jele. Krisztus vére az, ami megtisztít minket minden egyes bűnből. Így megérthetjük azt, hogy miről beszélt Jézus. Akkor azt mondja, hogy még nem jött el az én órám. Akkor jött el az ő órája, amikor meghalt értünk a kereszten, amikor meghalt érted a kereszten, amikor meghalt értem a kereszten. Amikor már nem vízzel mosdatják meg magukat az emberek, hogy tiszták legyenek, hanem Jézus Krisztusnak a vére, Jézus Krisztusnak az áldozata az, ami tisztára most minket, és tisztára most engem és téged. Jézus erre hív minket, erre hív téged is, hogy ő meg akar téged tisztítani. De nem úgy a sablonos dolgok, nem a megszokott vallásos dolgok szerint, hanem mindent felül akar múlni. És csodát akar tenni a te életedbe is. A te üres kővedreidet meg akarja tölteni vízzel, amit utána borrá változtat. És egy mennyegzőről van szó. És talán nem hiába Jézus Krisztusnak ez az első csodája, hogy egy mennyegzőn történik az egész. Itt nyilatkoztatja ki először magát, de először csak egy szűk rétegnek. Nem az egész násznépnek. Csak a szolgáknak és a tanítványoknak. Csak ők tudtak róla, hogy mi a helyzet. Senki más nem tudott róla. Itt még nem fedte föl magát mindenki előtt. Egy mennyegző volt az, ahol először színre lépett. És egy mennyegző lesz az, ahova téged is elhív az Isten. Mert a gyülekezet Jézus Krisztusnak a mennyasszonya. És minket is hív erre a mennyegzőre. Engem is hív erre a mennyegzőre. Hivatalos vagyok rá. És ő azt akar, hogy vele együtt legyünk. Vele együtt ünnepeljünk. De nem olyan mennyegző, mint amiről itt van szó, hanem a mennyországba. Amikor eljön értünk, mert erre készülünk. Ez a mi vágyunk, ez az én vágyam, és ez az én hitem, hogy Jézus Krisztus vissza fog jönni. Jézus Krisztus vissza fog jönni. És ő azt akar, hogy készen álljak erre. Hogy készen álljon az ő gyülekezete, az ő mennyasszonya. Hogy néz neki az, hogyha a mennyasszony ruha nélkül menne el? Hogy néz neki az, hogyha a mennyasszonynak piszkos lenne a ruhája? És azt mondja az egyik példázatban, hogy sokakat hívtak meg a mennyegzőre, de sokan nem mentek el, és kifogásokat kerestek. Valakinek az volt a kifogása, hogy nincsen tiszta ruhám. Tudjátok, mennyi időbe tellett volna az, hogy kimossák abba az időbe azt a ruhát, és tiszta legyen? 2-3 óra alatt megszáradt volna, hogyha kimossák a patakba, jól kicsavarják, kétterítik, és akkor a meleg időbe gyorsan megszárad. Pillanatok alatt, de valaki még ennyit se volt képes tenni, és inkább a kifogásokat kereste. Jézus nem keresi a kifogásokat, nálad se. Nálam se keresi a kifogásokat. De ő elhív téged is egy mennyegzőre. És erre akar minket felkészíteni. És erre emlékezünk ma is, hogy Jézus Krisztus vissza fog jönni. Mert azt parancsolta nekünk, hogy ezt tegyük. Vegyük azt, ami az utolsó vacsorán is jelek voltak. Vegyük a kenyeret is, vegyük a bort. És higgyük el azt, hogy Jézus Krisztus vissza fog térni. És ezt cselekedjük mindaddig. Mert ilyenkor életet veszünk magunkhoz.
Ilyenkor áldást veszünk magunkhoz. Nem tudom, hogy jöttél ma. Fogalmam sincs. De azt tudom, hogy az Isten ki akar mozdítani minket abból a kerékvágásban, amiben benne vagyunk. Abból a megszakadt dolgokból. És azok, amik már olyan kopottak lettek, azok, amik már olyan sablonosak lettek az életbe, azok, amik hiányt szenvednek valamiből, de már lehet, hogy nem is érezzük, vagy már nem is törődünk vele, mint ahogy ők se törődtek az üres kővedrekkel, azt ő meg akarja tölteni. És nem csak meg akarja tölteni, hanem át akarja változtatni, és meg akarja reformálni bennünk a mi szívünkbe. Az Isten erre hív téged, az Isten erre hív engem.